Jó volt. Rohadt jó lett volna. Most veszed. Nekem meg leszel? Mi? Nekem meg leszel? Jó. Lelövöm. Adi már nyugodtan. Jó van, ne izguljál. Egy kicsit fázok, már jó vizes lettem. Mit csinálsz? Nem fröcskölj, meg. Nem fröcsköltelek direkt. Ja, jó, jó volt.
már kész, viszont. Fél galériámat kitörlöm, leszarom már elegem, hogy érezték hívja. Lement a nap is. Az 128 be van telve. Kitörlöm ezt a 42 gigabájtot. Én ugye 460 FPS-re videózok, és azért elég be. Én is úgy szoktam. Mondják, hogy hülye vagyok, de a 30 is fos. Persze, hogy fos. Olyan, mint a fos lebni lenne. Majd menjünk még egy ilyet, hogy ott már láttam. Jó van. Itt a tengeralattjáról víz hangzik. Hát már a tiéd is csípog, nem? Nem, Az nem? a tiéd. Le van állítva, eznek nincs semmi baja. De hogy állítod le teljesen? Fogom, megfogom, most megnyomom, hogy gyújtásom van. Megnyomom még egyszer, és lejön a gyújtásom. Hosszan kell nyomni. Ja. Hát de hiába, nekem beindul, vagy leáll? De ha kihúzom ezt a szart, akkor teljesen leáll. Úgy nekem is. De ha rárakom, akkor jelzi, hogy rajta van. Nekem nem. Nézzük. Most videózunk. Jó, 0,5-ösben, mert úgy látszik ez is. Na. Vehek. Hallgatunk a fóliba.
Micsoda? Találtam egy papucsot, ja. Hol volt? Nem tudom, lehet övé. Ott a vízbe. Nem kell. Pityu! Nem a tiéd? Most találtam a tóba. Az igen. Szerezd meg a másik felé. Jó, na nézd meg, jó rád!